Augustus császár, a felséges és dicsőséges Augustus, az istenek által felkelt legnagyobb uralkodó, rendelkezés a Római Birodalom minden lakójának, a tartomány és provinciák minden lakójának, köztük Judá és Galéa a zsidó népének. Elrendelem ettől a naptól fogva, hogy szülőhelyen saját városában jelenjék meg a római hatóságok előtt, hogy ott családjával, vagyonával együtt összeírassék. Aki a rendeletnek ellenszegül, a sújtsa a birodalom harag és ítélőre. Jól hallottam, népszámlára rendelte a császár. Meg akar számlálni minket. Miért? Isten népét nem számolja meg senki, nem hogy a császár. Adódok. Hogy a katonáim meg az adószedői mindent feléljenek. Azt már nem megyek sehová. Engem aztán nem fog megadóztatni a császár. Ti Isten szolgái vagyunk, és nem a császár rabszolgái. Ugyanúgy van az Isten szolgájuk. Úgy van, ne számlál meg minket senki. Nem leszünk, Kati, nem leszünk. Igazatok van, nem leszünk a császár rabszolgái. Figyeljetek emberek, Betlehemben lesz a népszámlálás, az a fényes csillag pont ott fönn ragyog. Gyertek, nézzük meg, mi történik. Gyertek, menjünk Betlehembe! Pedig épp most készültem el a bölcsővel. Betlehembe kell mennünk mindenkinek a szülővárosába. Az emberek morrognak. Van, aki el se akar indulni. Én nem is tudom. Hallottam, József. Érces hangja van a századosnak. Áthatol még a falakon is. Miattam ne aggódj, gondolj inkább a gyermekünkre. Mi lesz vele, ha téged, mint lázadót elvisznek? Ha Istenbe bízol, ez a népszámlálás mit áthat neked? És mit áthat neki? Gondolj az angyalra, hát elfelejtetted már? Igazad van, Mária. Tudod, egy pillanatra megfeledkeztem az angyal ígéretéről. Nagy lesz ő! Az Úristen neki adja majd atyának, Dávidnak trónját. Ne haragudj, készülődjünk. Ez a bölcső pedig megvár majd minket. Gyere, Mária, hosszú tál előttünk. Ő rá is vigyázzunk kell, nem csak magunkra. Sokan jönnek ide az összeírásra, Augustus római császár parancsára. Tolom majd a csőcseit, előkelő nem. Csak olyan fogadjunk be, akit érdemes. Olyan, aki gazdag, vagy aki hatalmas. Kérünk el növelni, nagyon is alkalmas. Tessék! Csillogó arantól húzod az elszényet, Juhán bíbor bársony, meleg itt a fémben. Van egy puha ágyad, jó jöjjt a konyha, éjszakára szállás van egy számomra. Hogy ne volna, uram, hajtom kitárva, az ilyen vendégeket házunk várva várja. Tessék! Sok ezer embernek parancsolok büszkén, szavan egy tartomány teljesíti tüskén. Ellenem halázat, korba, hogy nem egy-egy. Egy kis fogadóba számomra van-e hely? Halázat, annyit töm előtted a házat, azért hajlongok itt, hogy parancsodat várjon. Tessék! Látod-e szép hajam, szép ruhám, mosolyom? Mint akik rám néznek értékelni nagyon. Rózsa illatával töltötte a házat, számomra fogadós.
kezed. Fogadós, uram! Fogadós, uram! Mi van már megint? Hogy nem lehet tőlük békében az ember? Jönnek, nyüzsögnek, morgolódnak. Aztán úgy mennek a római hatóság elé, mint a békák. Elegem van már ebből az egész népszámlálás. Nyitom már, nyitom. Békesség önnel, fogadós uram! Napok óta úton vagyunk, s mint látja, a feleségem állapotos. Meghúzódunk bárhol erre az éjszakára, akár az istállóban is, csak legalább fedett helyen lehessünk. Lehet, hogy még az éjjel megszületik a gyermek. Hány a nap? Legalább gazdagok? Jól megnézted a ruhájukat? Hogy lennének már gazdagok? Szegények, mint a templom egerek. Akkor nincs több helyük. Szegényeknek nincs. Észnél legyél, mit feled. Nincs ezeknek pénzük. De a fiatal asszony kis kabát lát. Lehet, hogy még ma éjjel megszületik a gyermekünk. Mégis csak segíteni kellene. No, még az hiányzik, hogy én lebabázzanak nekem. Hát nincs elég bajunk még, ez is. Tudod, hogy a pajta üres? Váratlan vendégeknek tartogattam. De nem váratlan új szülöknek. Majd én elintézem, te pipogya adok. Kéréseket mind nagyon jól megértjük, de nincs több hely a házban. Oly sok most a vendég. Talán az istállóban egy kis zubocska lesz még. Látják itt a gazdám istállója, az állatoktól elférnek nyugodtan. A tehéntől reggel feljenek nyugodtan egy kis tejet, ha hagyja magát. Ide pedig lefeket a fiatal asszony, ezt tegye a feje alá. Kutat a bejárat mellett találnak, van ott edény is, amivel meríteni lehet. Ha pedig tényleg megszületik az a kicsi gyermek, akkor... Köszönjük az Úr nevében! S na jó éjszakán, nekem rohannom kell, nehogy észrevegyenek. Reggel majd erre jövök. Juhai, bárányaim és kosai, ám de szólító szavamra, varítja kövemre, s botomra. Figyeljetek, ügyeljetek! Hagyj nekem is egy kis morzsát, curka! Inkább rángyal azt a torzsát! Ne neked már, nem vagy kecske! Hogyha nem, hát arrébb lökle! Ne nézz engem sütőtöknek! Hát már megint veszek este! Ugye megmondtam már réges rég, hogy ikertes még nem félsz! No! Ej, ha! Nem látsz a szemettől? Vagy talán a szerelmettől? Ej, ne jól van, na a csarics! Úgy is mondja, egyre támol! Támadjon a nyűj a szádra! Nem a szádra, s a gyorgomról! Csak a gyomrom ne torognom! Igaz, Krisztus! Én is érzem! Lesz valami a vidéken! Készülődik, készülődik! Készülődik, persze! Igen, a lyuk mellé a farkon! Talán medve! A gyanút is adja az ember! No, fiam! Vág a nyelvet! Egész este csak azt leste, nyugtalan a bárány, az ám valami lesz pista koma. Nézze, nézze, öreg! Ugye mondtam? Uram Isten, könyörüljék, ítéletek, most ne üljék! Ne féljetek, pásztor népek, örömöt hirdetek nétek! Nagy örömöt, melyen íme vigadni fog a nép szíve! Tudatom hát ki veletek, megtartótok meg
szület. Dávid király városába, ő a Krisztus, az Úristen Mesiás. Ez lesz a jel néktek róla. Találtok egy kisgyermekes, aki befolyába fekszik a jászolba. Vár a hódolatotokra. Hallott szúrtán, az Úr Krisztus, aki talán régen várunk. Álmodom, vagy képzelődök, akár merre nézelődök, angyal jár itt, Isten szolga, vagy az a sobor volna. Akkor hát ne késlekedjünk, Betlehembe úgy siessünk. El kellene egy-két birka, ajándékba ér Istánok. A zsidóknak új királya született. De mit jelent ez a találkozás a halakban? Ilyen még nem volt. Sehol sem találtam a nyomát a régi feljegyzésekben, pedig átkutattam már az egész könyvtárunkat. A halak az utolsó időket jelenti. Az utolsó idő uralkodója született meg. De miért pont a zsidók között? Mi köze van ehhez a zsidóknak? Az írásaid között olvastam. Figyeljétek, mit ír Mózes. Csillagokból jövve Jákobból, király párca támad Izrael. Ézsaiás pedig az egyik profétájuk pedig ezt írja. A pogányok világosságává teszlek, hogy eljusson szabadításom a föld határáig. Ezek szerint ő minden népnek a királya. A miénk is, aki békességet hoz az egész földre. Akkor mire várunk? Menjünk és hóduljunk a herceg előtt. Jeruzsálem messze van, de közel jött az Isten. Vigyünk neki királyi ajándékot. Aranyat, tömjén. Mirhát, a világ urának. A vezér kilép, a fehér csillag.
csíkó előre ugri, elterelik a figyelmi. Csak ez a sok paraszt nem illik a képbe. Nem jó, nem jó. Hogy is volt? Uram, attól tartok, hogy más is zavarni fog. Mágusok érkeztek napkeletről. Küldöttség Mezopotámiából! Mi történhetett? Évek óta híret se kaptuk felőlük. Amikor a városba érkeztek, rögtön a zsidók királya felől érdeklőd. A zsidók királya én vagyok. Tudom, a koronám kell nekik. Mit mondanak, hol fog megszületni? Hívd ide a főpapokat, az írás tudókot. Hogy a jó, hogy persze, hallottuk, erről suttog egész Jeruzsálem. A kegyesek is erről tanítanak, hogy most kell megszületnie. És ti ezt hiszitek? Az Úr akarata kifürkészhetetlen. Ő bármit megtehet. Ha most érkezett el az ideje, most kell megszületnie. Már csak ez hiányzik, ez lázadás, csak egy proféta hadsüleménye, és a nép pedig leharap. Na, és hol kell megszületnie ennek a messiás királynak? Azt beszélik, hogy a júdai Betlehembe. A király én vagyok, értettétek? Ebben a házban én vagyok az Úr. Ebben a házban én vagyok az Úr. Én is maradok, irány Betlehembe. Minél inkább osztod, egyre gyarapodik.
amin változtatni lehet, a megélés módja az. Kinek belső ragyogása van, az egyedül sem boldogtalan. Az élet belső díszeit értékel, ez a feladat. Gondolnád, hogy ezzel mérhetetnek magadat? Karácsonyi angyal szárnyon lelketre béke öröm szálljon. Az új eszendől töltse be a termékeny béke, a lélek nyugalma, a szeretet melegsége. Az útmarás fenyőkről egy folyfejhez dallam, lelketekre hújom most szerető szavak. Ha a fenyők nem állnának fény egyenruhában, akkor is tudnák, hogy karácsony este van. Az évek kosarában már sok karácsony húr, az a legszebb mindig, de régeség el. Fényfűzőn teregett ma is minden hátra, fényeit szeretett lobbangatja lángra. Millió sóhaj száll a fekete fel, fenyőgyertek fényen lobbanva, igen. Úgy vágyunk élni, gyorsan a simogatásra, átmelegít bennünket egyetlen gyertyalát. Vele ma minden. Rájött én már karácsonyfád alatt, mi kézzel nem fogható érték, csak az marad. Velem a minden gyermek ajka szólt, ezt kérjük a karácsonyfa alól. Ó, emberek felnőttek százai, se engedjetek bennünk a bánikból. Szeretni jöttünk a virágra, magunk és mások boldogságra.